Szeretettel köszöntünk mindenkit, aki ezen a nemes napon utoljára körünkben van, mert hogy az óvodában ez az utolsó ilyen alkalom. Egy nagyon ügyes kisfiunk, aki nagyon szépen olvas, ezért szeretnénk őt megkérni erre, hogy légy szíves olvasd fel jó hangosan az anyukáknak ezt a verset. Szemed tükre, mint a gyémánt, úgy tündököl, úgy ragyog. Elmondtad már milliószor, legszebb kincset én vagyok. Mesét mondasz lefekvéskor, simogatsz, ha felfeled, hogyha néha úgy visítok, hogy az ég is megremed. Kifürkészed mi a gondom, megtöröm a szememet, hiszen tudod, hogy minden megold az anyai szeretet. Elnézett a cékla lével kacáztam az ebédnél, hogyha lázas voltam, meséltél, ápolgatjál, pácsolgattál. Itt sorra napra nap, most már tudom, hogy az anyák éjszaka sem alszanak, de hogy az én őrangyalom, hogyha hívlak, nem késed, tudod anyu, úgy szeretlek, nem mondhatom elégszer. Már nem jöttünk el.